A következő percekben a felek részvételének legfontosabb szabályait ismerhetik meg a kúria előtti felülvizsgálati eljárásban. A kúria a legfelsőbb bírói fórum. Felülvizsgálja a bíróságok jogerős határozatainak törvényességét. A felülvizsgálati eljárásban főszabály szerint kötelező a jogi képviselet. Polgári ügyekben, ideértve a gazdasági ügyeket is, a felülvizsgálatot kérő félnek, büntetügyekben a terheltnek, aki ellen büntetőeljárás folyik, jogi képviselővel, általában ügyvéddel kell rendelkeznie az eljárás teljes időtartama alatt. A büntetőügyekben a védő részvétele kötelező, aki vagy a terhelt megbízása, vagy a bíróság kirendelése alapján jár el. A kúria a vádlott részére szükség esetén hivatalból biztosít védőt. A védő és a terhelt az eljárásban önállóan is tehetnek nyilatkozatokat, amelyeket a kúria egyaránt figyelembe vesz. A polgári ügyekben részben más a helyzet. A felülvizsgálatot kérő fél ügyvédje útján tehet nyilatkozatot, ezért ha nélküle nyilatkozik, azt a kúria nem veheti figyelembe. Ha a fél legkésőbb a kúria hiánypótló felhívására nem gondoskodik jogi képviseletéről, akkor a kúria a felülvizsgálati kérelmet érdemi vizsgálat nélkül visszautasítja. A felülvizsgálatot nem kérő fél azonban személyesen is eljárhat, tehát saját maga tehet írásbeli és szóbeli nyilatkozatot. Ha a felek anyagi körülményei nem teszik lehetővé, hogy ügyvédet bízzanak meg, akkor az illetékes hivatal jogi segítségnyújtó szolgálatánál kérhetik pártfogó ügyvéd igénybevételének engedélyezését. Erről a hiánypótlásra felhívó végzésben indokolt esetben a kúria is tájékoztatást ad. A kúria a polgári és büntető ügyeket is két-két eljárási formában bírálhatja el. A polgári ügyekben a kúria főszabály szerint tárgyalás tartása nélkül dönt. Tárgyalást tart a kúria valamelyik fél kérelmére, vagy ha indokoltnak tartja. A tárgyalás a felek távollétében is megtartható, azon nem kötelező a megjelenés. A kúria háromtagú tanácsa tárgyalás tartása nélkül akkor határoz, ha egyik fél sem kérte tárgyalás tartását, illetve ha az ügy elbírálásához a kúria szerint sem szükséges tárgyalás. A büntető ügyekben a kúria főszabály szerint tanácsülésen jár el, amelyen csak az eljáró tanács bírái vesznek részt. Ha az ügyész a terhelt terhére nyújt be felülvizsgálati indítványt, vagy a tanácselnöke egyéb okból szükségesnek tartja, az ügyet nyilvános ülésre tűzi ki, amelyen a terhelt, a védő és az ügyész részvétele kötelező, de az ülés a terhelt távollétében is megtartható, ha előre bejelenti, hogy azon nem kíván részt venni. Az ügyész és a védő jelenléte azonban a terhelt érdekeire tekintettel nem nélkülözhető. Az iratokról és az ügyek állásáról két módon lehet informálódni. Polgári ügyben főszabály szerint a felek és ügyvédjeik tekinthetik meg az ügyiratait az eljárási jogszabályok keretei között. Azokról a vonatkozó szabályok szerint másolatot kérhetnek, vagy maguk fényképet készíthetnek. A bíróság által készített másolatért illetéket kell fizetni. Ha az irat a bíróságnál elektronikus formában rendelkezésre áll, az ügyfelek kérhetik, hogy azt az általuk megjelölt e-mail címre illetékmentesen küldje meg a bíróság. A büntető ügyben elsősorban a terhelt és a védő ismerheti meg az iratokat, azokról másolatot kérhetnek. Az eljárás más résztvevői a rájuk vonatkozó szabályok szerint élhetnek ezekkel a jogaikkal. Az iratok megtekintésére és másolatok készítésére a kezelőirodán ügyfélfogadási időben van lehetőség. Telefonon a személy azonosításának nehézségei miatt csak szűk körben adható felvilágosítás annak, aki az iratok megtekintésére is jogosult. A kezelőiroda nyújtotta lehetőségek mellett az ügyfelek figyelmébe ajánljuk a bírósági elektronikus tájékoztatási és figyelmeztetési rendszert, amely elektronikus úton nyújt információt a jogosultak számára. Ezen a rendszeren keresztül otthonról is megtekinthetik a peres ügyeik egyes adatait, és meghatározott eljárási cselekményekről elektronikus értesítést, SMS-t és e-mailt kaphatnak. Használatához regisztráció szükséges, amit az érintettek az ügyfélkapun keresztül kérelmezhetnek. További információért és bővebb tájékoztatásért látogassanak el a www.kuria-bíróság.hu oldalra.